Sziasztok! Ez lesz majd egy kasztüm. Igen. Csak ezt így gyorsan elmondanám, hogy szóval ez itt nem smink lemosó, hanem körömlak lemosó. Tehát smink lemosóval nem tudjátok leszedni a szegény árva epéseknek a szemét, meg mintázatát. Azzal nem tudjátok. Ti csak körömlak lemosóval tudjátok. Főleg azzal, ami ennyire mar, mint ez kimarta a szőnyegnek a színét. Tehát ez mindent is kimar. Az enyém. És így el kell kezdeni törzsölni, és akkor így már látszik az a kis fehér kis, vagy ez a ilyen fajta színű rész, értitek? Szóval, ja, ne kezdjetek el így. Felborult. Na jó, visszaállt élet, anyukám kivér. Szóval, ja, ez így csak így ennyi lett volna, hogy erre vigyázzatok, hogy nem ugyanaz a kettő.